28-ig éltem Nigériában, ott is egy kadunában. Nagyon sok magyar van ott, úgyhogy nem voltam egyedül. Az Alolverával én körülbelül 6 éve kerültem kapcsolatban, és az úgy történt, hogy egyik közeli barátnőm eljött hozzám egy hétre, és amikor kipakolta a táskáját, akkor kivette belőle azt a Alolvera készítményt, és kérte, hogy tegyük be a hűtőszekrénybe. És akkor én megkérdeztem tőle, hogy hát ez tulajdonképpen micsoda. És ő mondta, hogy hát ez egy ilyen táplálék kiegészítő, ami Alolverából készült, és egy úgy nagyon jó. És kérdeztem, hogy miért, valami probléma van, beteg vagy, azért szeded? És mondta, hogy nem, nincs semmi problémája, egészségmegelőzés képpen, és immunszisztéma erősítése miatt szedi ezt az egészet. Amikor ő elment, akkor ott hagyta nekem, és hát akkor én ittam. Napi fél decit, egy decit, mikor, hogy tehát ha úgy éreztem, hogy egy nehezebb napom volt, vagy úgy éreztem, hogy na most mint egy kicsit lejjebb lennék, akkor este is megittam azt a fél decit. Tehát egészségfenntartásként egy fél decit naponta reggel éjgyomorra megittam. És egy pár hónap után rájöttem arra, tehát észrevettem azt, hogy sokkal ritkábban vagyok maláriás, mint azelőtt voltam. És ha maláriás voltam, akkor is sokkal enyhébb volt a lefolyása. És hát mivel óvodában dolgoztam, rájöttem arra is, hogy ezeket a gyerek náthákat, ezeket a impulenzákat, köhögéseket, ezt is sokkal ritkábban kaptam el a gyerekektől. És körülbelül most egy éve, mikor hazajöttem, akkor a sors összehozott az Edittel, aki nagyon sok mindent tud az Alolveráról, és beszélgettünk vele, beszélgettünk az egészségemről, sok mindenről, és mondtam neki, hogy hát tulajdonképpen ahhoz képest, hogy 50 éves vagyok, hát már itt kellene lenni ezek a változáskori mellékhatásoknak, kellemetlen mellékhatásoknak, és semmit nem érzek. Tehát nincsenek ezek a hőhullámok, nincs reumám, nincsenek izületi fájdalmaim, nincsenek emésztési problémáim. És akkor ő mondta nekem, hogy hát tulajdonképpen ez az Alolvera, ez mind amiatt van, hogy én az Alolverát szedtem. Viszont én ehhez azért szeretném hozzátenni azt is, hogy nem csak az Alolvera, tehát nem elég szedni az Alolverát, hát azért az életmód is sokat számít. Tehát azért nem elég csak ezt az Alolverát szedni, azért az életmódra is nagyon oda kell figyelni. Az Alolverával kapcsolatosan 1820-ból vannak tudományos közlések. És azóta ezeknek a tudományos közlések száma körülbelül 2000-re növekedett. És az elmondható, hogy a nagyüzemi termesztése az Alolverának, az beváltotta a hozzáfűzött reményeket. Igaz, hogy a őshonos területeken történik, vannak ezek az ültetvények, a féltrópusi, trópusi területeken, megyényi területeken termelik. Én nagyon komoly vizsgálatsorozatnak veszik ezek alá. Van az aloe virágtanács, amely az összes aloe tartalmú komolyabb készítményt, legyen az bőrvédőkrém, vagy kozmetikai krém, vagy esetleg aloe italok, tehát akármelyik, ezeket vizsgálja, és ez egy független minden táplálék kiegészítők és táplálékot készítő cégtől, tehát ez egy abszolút objektív, és az ő védjegye nagyon fontos. De nem csak az aloe vera az, amelyik segítségünkre tud lenni, hanem hát vannak a gyógynövények. Csak egy párat említenék, a ginkgo biloba, a reishi gomba, a foti, a kínai sinsandra, a ginzen, a chia, az echinácia. Segítőink ezen kívül a gyümölcsök és a zöldségek is, ez nagyon-nagyon fontos dolog, hiszen antioxidáns hatását meg sem említettem az aloe verának, pedig mennyire fontos. Antioxidáns sokról most egyre többet hallunk, és a szabad gyökökről is, amely terheli szervezetünket, saját antioxidánsaink már nem tud segíteni, mert nincs elegendő, ezért kívülről kell bevinni. Az aloe vera is ragyog alkalom erre, de ugyanakkor a zöldségek és gyümölcsök is kifejezetten nagy segítséget nyújtanak, hiszen magas antioxidáns tartalmuk van. Az aloe vera sejtszinten szívódik fel, táplálja és regenerálja a sejtjeinket, és beindítja a szervezetünk gyógyító, öngyógyító tevékenységét, amivel viszont hihetünk.
ezen kívül méregtelenít, manapság ez már nagyon fontos, immunmodulátor, ha túlműködik, a normálisra hozza, ha alul működik, akkor egyensúlyba tudja hozni. Ezen kívül fájdalomcsillapító, gyulladáscsökkentő, antibiotikus, antiszeptikus hatása van, de az aloé azt is meg tudja tenni, hogy amit hozzá adnak, természetesen kutatások eredményeképpen, azt magával viszi. Így van egy nagyon izgalmas dolog, és ez engem nagyon érint, mert a munkám során bizony az ízületeimmel több gond volt meg a sérülésem kapcsán is. A kondroitin szulfátot, a glukozamin szulfátot és a metil szulfalin metát, ami egy természetes kénttartalmú vegyületek, és az ízületek fantasztikus mozgását segíti elő, és még a gyulladásos állapotban is segítségünkre van, ezt az aloe vera magával tudja vinni, és kimutatottan, hiszen ezek már nem olyan nagy dolog ezeket kimutatni, 4 órán belül a célszernél ezek az anyagok megjelennek. Tehát komoly kutatások folynak, komoly eredmények, de a leginkább meggyőző számomra az a 3 évvel ezelőtti, hogy akkor már másfél napja rettenetesen fájt a kezem, és kentük, fújtuk, és másfél óra alatt elmúlt a fájdalom. Én azt hiszem, hogy a természethez és a természet gyógyító erejéhez nyugodtan fordulhatunk, és talán még orvosként is el kell ismernem azt, hogy az orvos gyógyíthat, de a természet igazán gyógyít.